Sziasztok, én itt Hundravan vagyok, és most jöttem egy újabb bemutató videóval. Ez egy beta verzióban lévő ingyenes, Steamen ingyenes játék. Ahogy láthatjátok, itt vagyunk az alapfelületen, és itt vannak részletek, és van a meccseket lehet itt játszani, a challenges, azt sajnos még nem tudom elérni, azt nem tudom hányas szintől lehet, még csak a 6-os szintű vagyok, ahogy látjátok. Costume gémeket lehet, és watcholni, és lehet nézni részleteket. Vannak ilyen missionok, vannak itt a daily mission, azból 3 van, és vannak itt a repeatedly mission, persze egy speciál mission is lehet berakni. A repeatedly mission, és ez azt jelenti, hogy mindig lesz. A daily mission pedig egy idő után elfogy, egy nap. Persze újak jönnek. Vannak a statok, látjátok, hogy itt vannak a meccs, hány meccset játszottam, mennyimet nyertem, hány gólom volt, hány assziszt, ilyenek. Aztán van a customization, itt az implants, vagy egy ilyen fejlesztés. És igazából, amit a játékban élő pénzért lehet megszerezni. De a missioneknél lehet persze ezt a pénzt megszerezni. Aztán az outfits, különféle plusz dolgokat felszerelhetsz például most rá erre a robotra, a negociátorra. Most ezt nem fogom tudni megvenni, mert látjátok, ez és hívják ezt mikrotranszakciós, és ez sajnos igen. Persze itt is lehet állokkolni különféle karaktereket. Például mint a Stalkert, a Nitrogin Quint, igazából csak őket. A másik 3 az már megvan, például mint a Max Cracker, a Negociátor és a Vegeful Star. Persze vannak skinek, amiket ugyanúgy mikrotranszakcióval lehet. A team részletet még nem bírtam kinyitni. Itt vannak persze a beállítások, ez a Master Volume, lejjebb le lehet húzni. Igen, és full screen ilyenek, és én szerintem hagyom az alap dolgokat fönn. Persze itt van a control, ez nem annyi, ez igazából erre lehet váltani pontosan, ez köveszi, és a különféle jogokat mutatja. Akkor térjünk is vissza ide a menübe, itt vannak a különféle hírek, meg persze a barátlista. Most egy botos gémet játszanék, mert ez így szerintem jobb, ha botos gémet játszok. Nekem mindig van hozzá ez, hogy 50%-kal kevesebb XP-t kapok. És persze itt van ez, mindegyiknek van egy képesség, amit majd el is mutatok, szerintem most Vegeful Starról leszek. Persze játszhatnék a Wavewrecker, amit nem szeretek, a másik meg azt szeretem be. Igen, ezt bírom beszerelni, ugye? Ez melyiket? Igen. Akkor már ezben. És itt is vannak az implantok. Ezek a personal, és egyik personalt oldottam még csak fel marad. És ahogy látjátok így. Itt persze a skinek. Vannak itt az ellenfeles botok, most normálon fogok játszani. Na, de ez most lényegtelen, inkább kezdjük is el. Na, közben elmondom, hogy a Wavewrecker az inkább a középpályás, vagyis igen, és inkább segítő középpályás, van egy ilyen sebességboostja, ami saját láthatnak. Láthatnátok az ellenfeles botokat. Igen, meg egy, amit nem sokára talán látni is fogtok, egy ilyen lövés, ami kilövi a labdát, akárhol is van. Aztán láthatátok most ennek a robotnak, a kapusnak képességet, ez az elugrásos rész. Utána ugrik a labdának is ellöki azt, akár a használójával együtt, zseniével együtt. Másik meg a telefontok, akkor rákezdődnek. Aztán mondjuk én a Vegeful Star, van egy charger, és mindegyiknek van egy charger, és 3-szor lehet használni képességet.
Ez nekem egy speed boost, amit most nem akarok megmutatni egyelőre, mert ez a másik is a speed boost, az a labdára, hogy láthatjátok, hogy ezeket nincs a repülőket, egy csak nem lehet sajnos kikapcsolni, nekem is tudtam szerintem. És valaki jobban tudja, hogy nem jelentse. Igen. Hát én mire az igaz, már alfában kikerül, de ez most szerintem még megtalál. És ez kb. Olyankor készül ez a videó, amikor kezdtem a csatornát. Nem tudom mikor fog kikerülni, mikor akkor Nagyság ezzel a videóval fogunk jutni a csatornát, ezzel a bemutató videóval. Az irányítás alapból ABSD és a jobb és bal. Speed boost nekem se a labda speed boost, az a bal klik, a jobb klik, bocsánat. És a bal klikkel lehet megfogni a labdát és elnyomni, hogy belengedett. Ezek a vonalak, ezek eléggé hasznosak, mert a passzokat egy tudod, hogy legidőre passzolni egyáltalán. Nagy éppenséggel nem. Szerint fogsz cselezgetni majd nem. Ahogy látjátok, elég valósan, hogy most a kapcsolni. Elég felvételén sajnos nem volt. Egy kicsit volt. Láthatjátok így saját távolságodáig túlhozzá a passznak a távolságot és átmegyőzve. Persze inkább csak akkor volt, hogyha a kapusra vagyunk, mivel akkor elég gyors a nagy kapusból észrekelve kicsit kicsi a távolsága. Igen, akkor sajnos még csak 5 karakter van, és az semmilyen nincs másodszornak azon. A grafikán nem olyan rossz. Azon nem annyira változott, sajnos hangulata. Ugyanúgy kell cselkedni, az is ellen, az is sem voltam. És van még egy kicsit mexikán dolog. De amikor az egy nő, akkor az általános kapusban fogsz menni, az ugyanúgy fog két oldalra menni, és a jobbra, a balra, és a D az a jobbra. Hát alapból egy így van, és az meg mindig a saját kapus felé fog menni. Ezeket nem lehet változtatni, hogy legalábbis. És nem tudom, hogy Y-t csinálok, aha, és Y-t. És ahogy láthatják, oldalon az nekem az a kép, az szerint van az, hogy most megvan a valakis képességem, vagy mi. Ez persze tovább történhet a kapusnál. De igen, vannak ilyen eventek, 20 nehezítés igazából a játékban. Annyi, hogy egy ilyen nehezítő részlet igazából jelenik meg, most ez a jég, ami előző felvételén is sajnos, hogy igazából csúszkálsz a jégen. Ilyenkor az elfeskedik, legalábbis a botoknál először először, de nekem is jelentett hátrányt, hogy te vagy a kapus szerint, amit akár, vagy egy pályás. A missionekkel, ahogy mondtam, megfelelő, de persze a erőséget számítanak főleg az XP-ben. Nagyon sok pontot kell játszanotok, mert ezzel nem szeret. Több pontot szeretnek játszani. Persze nem lesz az akkor, nem lesz annyira a játék jó. Élvezik, szerintem legalábbis. De nekem, na igen, ez az a mesterséges intelligenciával bajok van. Az ember úgy érzi, mert nem lőni el valamerre.
amikor ezen nem hosszabbítjuk az egészet, és több esélyt az arra, hogy mi szerezzük meg a labdát, hanem sajnos az a lényeg ezeknél a botoknál adok egy tanácsot. Beálljátok a két csaták között. Ja, és legalábbis a passzolók felek közé, mert akkor nem bírnak passzolni, és nem bírnak semmilyen kommunikációt lehozni. És sajnos nálunk is igaz ki beállnak, és ez igazából lehetetlen. Ez a háttal menés, és még a játékosok nem tudják rendesen. Ez nagyon kezdtem. Ez mindenkinek lesznek majd lesz, hogy játékosok. Ez belőtte, na úgy sem. Különösen nem felépít elmutálni. Már tudtam meg említettem több felvételt, hogy az első felvételnél nem annyira is voltak hallható. Remélem most már hallhatók leszek, mint előzőleg, de most egy kicsit nagyon nekem a látóhangból. Igen, elég sokszor neked is láthatni. A középpályás így fogom hívni, mert nagyon fontos különösen ugyanis maximálni el, vagy hívjálni, és nem fogom tudni. Motorral van a pályán, ez a motor írtős futball képítjük, mikor játszunk. A figurját is sajnos már nem fogom tudni megmutatni, mert nem elérhető már. Voilà, és azt mondom, nagyon rövid a búzhoz, ahhoz láthatjátok, nem látjátok. Megmutatom, milyen lehet visszaszerezni ilyenekkel. Szeretném vennem, na én. Mindjárt vége van, ezt a piros, én ott a számláló is, a piros háttéret megmutatja. Amit leáll, vége van a meccsnek, mutat egy gyors láncol, és nézd aztán mindenkesnek, meg a kérdés. Persze ez így, csak rövidelemnél vannak ilyenek egész. Igen, itt láthatjuk a statokat, meg az XP-t. Az XP booster nekem nincs, és ez nincs. És innen azonnal megyünk a menübe, de itt persze megnézzük ezeket is. Szép shotokat, úgy látszik, 4 shotot színveltem. 2 gólom volt, és abból 10, és még plusz 10. Igen, na most szereztem be egy daily mission-t, 6 enemy shotot kell védenem, mert is van. És negociátorral kell még. Igen, amúgy meg... Igen, a Repeat Mission 2 meccset kell játszani, és még a 2 meccset a Starral kell nyerni, mindenki a videókilon, és 300 lépést szereztem már is. Egy daily mission maradt a 2 győzelem a kapusra igazából. Igen, na hát akkor szerintem ezzel el is köszönnék. Sziasztok!